Megmutatjuk nektek, hogyan veszünk autót Németországban, és erről azért merünk beszélni, mert már többször vittünk haza lábon így autót, és ez azért jó, mert így útközben kiderülhetnek az autónak akár a rejtett hibái is. Legutóbb 2019-ben vittünk haza Magyarországra autót, igen, azóta már nagyon sok idő eltelt, de a rendszer nem változott azóta sem. Most a Merci szüleinek keresünk autót, és meg fogjuk nektek mutatni az alapoktól, attól, hogy nézzük az autót, egészen addig, hogy megvesszük, végigmegyünk az egész procedúrán, és el fogjuk nektek mondani, hogy mi kell ehhez. Képzeljük el, hogy otthon vagyunk, és elkezdjük nézni az autókat. Jogosan tehetitek fel a kérdést, hogy miért pont Németország? Hát azért, mert jó esetben, hogyha megfelelően megy a használt autópiac, akkor körülbelül 3 millió használt autó közül lehet szemezgetni, míg Magyarországon csak pár százezer hirdetés van online. Kérdezhetnétek, hogy oké, jó, nagyobb a piac. Ez azt jelenti, hogy nagyobb a választék, az árak alacsonyabbak tudnak lenni, hiszen nagyobb a kínálat, és sokkal jobb állapotú autókat is meg tudsz kaparintani, sokkal különlegesebb példányokhoz, jobban felszerelt példányokhoz juthat hozzá. Ausztria sokkal kisebb piac, hasonló, mint a magyar, illetve Svájc is, és Svájcban még, hogyha Svájcból akarsz autót hozni, még vámot is kell, hogy fizessél. Tehát ezért is járnak oda nem csak a magyarok, hanem fél Európa autót vásárolni. Ha valami megtetszik, vagy érdekel, meg szeretnéd nézni, akkor nagyon fontos, hogy azonnal felvedd a kapcsolatot az eladóval, ez esetben a kereskedővel, vagy a magánszemélyel, és mindenképp beszélj meg egy időpontot, hiszen hogyha valami nagyon jó áron van fent, nagyon jó felszerelt, vagy egy különlegesebb darab, akkor nagyon hamar el fog kelni. Mi szoktunk magunkkal vinni laptopot és egy Delphi alapú hibakódolvasó programot is, így ki tudjuk olvasni mindig az autókat, illetve hogy van-e valami hibája, jelez-e valami hibát, illetve szervizekkel is kapcsolatban állunk, így az alvásszám alapján egy csomó információra szert tehetünk, még hogyha az eladó esetleg el is akarja azt hallgatni. És most pedig lássuk, hogy hogy született meg a döntés. Eljöttünk Weiblingenbe, megnézzünk egy X2-es BMW-t, mert most nagy autóvásárlások lesznek, és megkeressük most az embert, hogy be tudjunk ülni, ki tudjuk próbálni, és akkor most ezt fogjuk nektek megmutatni, hogy hogy is működik itt Németországban egy ilyen, illetve hogyha vásárlásra kerül a sor, akkor majd ott is beavatunk titeket a részletekbe, hogy mire kell odafigyelni, hogy kell elintézni egy vámrendszámot, és hogy tudod mondjuk hazavinni Magyarországra a kocsit. Igen, X2 és X1-es jöhet szóba, mert ezek magasabb felépítésű autók, és nem is olyan nagyok, szóval kényelmesen lehet vele közlekedni. Meg két embernek tökéletes. Így néz ki amúgy az X1-es. Melyik tetszik jobb? Ez is szép, mind a kettő tetszik. X1-es is, meg az X2-es is. Ennek az ára jobban tetszik. Csak ez plug-in hibrid, ez 3 hengeres, ez azért nem lesz jó. 3 hengeres plug-in hibrid, elektromos. Ez jobb felszereltségű, ez az X1-es, csak ugye ez plug-in hibrid, és azért nem akarunk plug-in hibridet, mert ezekben a típusokban, meg itt mellett az X2-esben is 3 hengeres benzines motor van, és azt nem szeretnénk. Ha lenne plug-in hibrid 4 hengeres, arra még azt mondanám, hogy oké, de 3 hengeres BMW-t nem veszünk. Szóval szerintem még ami még szóba jöhetne, az az új 2-es BMW, ez az Active Tourer. Ez például 1000 euróval drágább, mint az az X2-es, amiért jöttünk, az az M-pakett. Lehet, hogy így kívülről nincs úgy felszerelve, viszont 15 000 kilométer van benne, és 2024-es, de azért jöttünk el egy ilyen helyre, hogy össze lehessen hasonlítani, és meg lehessen nézni ezeket az autókat. Amit ér egyébként ide jöttünk, az egy 2020-as vagy 21-es, ha jól emlékszem, és abban 30 000 kilométer van. Vélemény erről? Ez olyasmi, mint a Mercedesben a B-osztály. Igen. Az se tetszik nekem.
Nem? Nem. Akkor felejtsük el. Ilyen nyugdíjas autó. De nekem inkább magasabb kellene. És hogyha szép színben van? Az se? Nem tudom, meg kell nézni. Megnézzük. Nehéz dönteni egyébként. A színe ennek szép, csak ez meg megint plug-in hibrid, amúgy. És ez is? Ez dízel, ő benzines, ő is benzines, és a legelső is benzines. Und Dreizylinder würden wir gar nicht nehmen. Ja, haben wir schon gesehen, ja. És kiállnak nekünk az autóval, és akkor be lehet ülni. Szép, tehát végig nagyon szép. A műszerfala is nagyon szép. A vezető felé fordultak a panelek, tehát nagyon szép. Ja, és nekem rendkívül fontos, hogy ne érintős legyen a kezelőpanel, hanem a hagyományos gombos. És ebbe ez is perfekt. Nekem nagyon tetszik, még jobban néz ki, mint a fotókon, amik voltak feltéve. Úgyhogy én szerintem ez megfelelő. Mondjuk itt a műszerfal is, ez hála Istennek nem ilyen érintős, de valószínűleg ez érintős, ugye? Talán ez érintős. Ugye igen, igaz, érintős, az egy. De egyébként a többi az hagyományos. És akkor hát automata. Azon kívül szép a kárpit, szép a ülés, combtámasz van benne, ezt látom. Azon kívül színe is jó szerintem. Kormány is kényelmesen fogható, kézre el, jól kilátni. Itt van az X1-es, most akkor ezt is kipróbálják élőben, hogy mégis milyen, ahhoz a másikhoz képest, hogy lehet, hogy ez egy kicsit magasabb, lehet, hogy ez egy kicsit nagyobb ahhoz képest. Mindenkinek el kell döntenie saját magának, hogy melyik a megfelelő autótípus, amit választani szeretne. Na akkor ez hogy tetszik? Jobban tetszik, mint az X2, vagy nem? Nekem a belseje sokkal jobban tetszik a másiknak, sokkal szebb. Azzal tehát a fehér, a kékkel, meg a varrottal, tehát sokkal más a varrása is. Nekem a másik jobban tetszik. Na igen, de itt ennél inkább azt kell nézni, hogy mekkora, tehát nem a belsejét, mert ez csak egy mintadarab, mert plug-in hibridet amúgy se veszel. Tehát mintha ez nagyobb lenne, mint az X2-es. Tehát, hogyha más színben lenne, akkor lehet, hogy ez is Tehát, tetszene. hogyha ennek a belseje ugyanolyan lenne, mint a másiknak, akkor biztos, hogy ez is tetszene. De a másik az, tehát ránézésre szebb. Jó, hogy nem belső alapján kell egy autót választani, egyértelmű, mert nem az a lényeg az autóba, az esztétika, de azért az is számít. Tehát ránézésre a másik az szebb. Nekem kívülről is jobban tetszik a fehér, meg a belső része. Az is Jobb a stílusa valamivel, nem? Jobb a stílusa. Tehát ez hiába lehet, hogy egy picivel nagyobb, annak jobb a stílusa. Szóval az a lényeg, hogy van itt az a 15 000 kilométeres kettes aktív tourer, hogyha már itt vagyunk, akkor azt is szeretném, hogy megnézzék. És akkor, hogy beleüljenek, lássuk, hogy mi a különbség az autók között. Ugye azt már láthattuk, hogy amikor az X1-esbe beültek, ott a fejtér az úgy körülbelül ennyivel magasabb, sokkal könnyebb beleülni. Itt a kulcs, belenézünk, és akkor levonjuk majd a konzekvenciát. Persze van még egy 2-3 kiszemelt autó, 4-5. Meglátjuk, úgyhogy majd döntünk. Azért jó megfagyiztattak minket, hallod-e? Bent, ez milyen jó volt. Beszéltük itt a Svennel, az értékesítővel, hogy azért korona óta nagyon sokat változott, nem csak árban, hanem bürokratikusságban is ez a rendszámintézés. Erről még nagyon nyilatkozni nem tudok, ő itt megmutatta az áraikat. Ugye én nekem 2018-as árlistám volt, amiben benne van a rendszám is, de azt ugye magunknak intéztük el, akkor még ilyen 160-180 euró körül volt a 30 napos vámrendszám. Most ő, amit mutatott listát, az ott 466, de ugye abban benne van az ügyintézés, stb. Meg hogy azt mondja, hogy nem is lehet már úgy elintézni, hogy na, akkor bemész a Zulassungsstellére, ugye ahol ezt a rendszámot, meg az autó papírját oda bevisz, kiállítják, illetve beviszed, és akkor kifizeted a biztosítást, meg mindent, hanem ugye ez úgy működik, hogy most már időpontot kell kérni. Na most ezt majd meglátjuk, hogy ez hogy működik, mert ugye a korona előtt mi több autót is bevittünk
Magyarországra, így vámrendszámmal, tehát van már benne tapasztalatunk, de ez egy ilyen felelevedítésnek, meg egy újabb tapasztalatnak tökéletes lesz. És ugye most is úgy van, hogy nem csak elintéztetni tudod, hanem magadnak is el tudod intézni, csak ugye az értékesítő elmondása szerint sokkal több időt fog igénybe venni, de hát majd ezt mi szeretnénk megtapasztalni saját magunknak. Megérkeztünk ide a második helyre, szintén egy X2-t fogunk megnézni, aminek a színe elég különleges, és talán emiatt is olcsóbb, mert hupikék. Itt van! Szerintem jól néz ki. Ne a színe alapján válasszuk ki, hanem inkább a felszereltsége. Amíg megnézzük ezt a kék ördögöt, beszéljünk egy kicsit a vámrendszámról. A kereskedő nyilván nem teljesen az igazat mondta, saját magadnak is el tudod intézni, csak helytől függ, hogyan és mennyiért. Ugyanúgy, mint régen, besétálsz a papírjaiddal, és elintézed magadnak. A kereskedők ezen keresnek, amikor felajánlják, hogy intézik az adminisztrációt, de ha felkészült vagy, rengeteget tudsz spórolni. Fontos viszont, hogyha magánszemélytől veszed az autót, azt mindenképpen neked kell intézni, egyáltalán nem bonyolult, ha minden szükséges papír a kezedben van. Az előző autóról pedig annyit, hogy törött volt, és olyat nem veszünk, mert eladáskor nagyon megérzi az árát. Megnéztük előbb a kék autót, nagyon jól nézett ki, nem volt semmi baja, csak nem volt olyan jól felszerelt, mint a fehér, ami törött volt, úgyhogy a következő napon folytatjuk az autóknak a megnézését, és most meg kinéztünk itt egy kis faluba, egy sörházat, ahol házi sört készítenek, úgyhogy ki fogjuk próbálni a sört, és akkor eszünk valami német dolgot. All attributes. Don't know if I'm talking about me or you. Itt vannak a sörök, akkor ez egy ilyen láger típusú sör, ez egy ilyen búzasör, ez pedig a Naturtrüb. Ketten egy ilyen sváb specialitást kértünk, specivel, gombás, húsos szósszal. Ja, nagyon jól néz ki, mert nagyon éhesek is vagyunk, úgyhogy igazából bármit megenni. De hogy biztos finom is. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Na és akkor megjött a csőköm. Hát ugye mit ennék én itt Németországban, Baden-Württembergbe vagy Bajorországba, ha nem más, mint csőköt. Nagyon szeretem. Ezután elfoglaltuk a szállásunkat, aludtunk, és másnap folytattuk az autókeresést. Kinéztünk egy pékséget, és most oda fogunk menni megint reggelizni. Ide jövünk a pékségbe. Megérkeztünk egy újabb autókereskedéshez, és közben úgy alakultak a dolgok, hogy egy nagyon jó autót találtunk egy magánszemélynél, München környékén, de hát kellenek alternatívák, úgyhogy most itt megnézünk szintén egy jónak mondható autót. Megvan a kocsikulcs, most egy M35i-t jöttünk megnézni, ez 306 lóerős, 35 000 euróba kerül amúgy az autó. Azt mondták, hogy ha privátba akarjuk ezt megvenni, akkor 1-2 hét mire el tudnánk vinni innen, mivel ez a BMW Premium Selection-höz tartozik hozzá, és 2 év garanciát adnak az autóhoz, egy komplett átvizsgálást kapna az autó, és ami még esetleg szükséges, azt is elvégeznének rajta. Szóval egy olyan autót lehetne innen most elvinni, hogyha emellett döntenénk, hogy tényleg komplette le lenne szervizelve, át lenne nézve, és 2 év garanciát kapnánk rá. Nagyon jól néz ki. Ez nagyon csuda a színe is. Könnyen megtalálni egy parkolóban, mert ritkán van ilyen színű autó. Nagyon szép állapotban van. Fiatal is. Kevés a kilométer. Kis aranyos a kormánya. Szép. De hát annyi szép, tehát komolyan mondom, hogy annyi szép közül kiválasztani azt, hogy melyik az, ami passzol, borzasztó nehéz. És miért pont BMW? Hogy miért pont BMW? Hát valahogy ennek tetszett a belső kialakítása. A többi olyan, hogy mondjam, olyan túl műanyag, olyan túl zörgős műanyagnak tűnt, ezeknek meg olyan szépen
elkészítették a belsejét, ilyen szép varott, ilyen bőr vagy bőrszerű anyaggal van. Ez bőr. Bőr, na, tehát akkor bőranyaggal van megcsinálva, tehát nagyon szép, tehát ránézésre is nagyon szép. Most pedig ezt az X1-est nézzük. X1 X-Drive 20i. Ez magasabb, kényelmesebben be lehet ülni. Ez egy ilyen klasszikus. Ez pedig egy sportosabb verzió, és akkor most azt kell eldönteni, hogy a X1 vagy az X2 a megfelelő választás. Hát nagyon nehéz a döntés. Az az igazság, hogy sokkal fiatalosabb az X2, a színe is sokkal jobban tetszik, az X1 viszont magasabb, azért tetszik jobban. Nagyobbnak is tűnik valahogy, egy árnyalattal. Még a belsejét majd megsasoljuk, de valószínű, hogy a belsejével se lesz semmi probléma. Felnik is jó, gumik is jók. Ilyen nagy autónézésekben vagyunk, hát hova máshova is jöttünk volna még autókat nézni, mint a BMW-nek a hazájába, Münchenbe, illetve városába. Itt vagyunk a fő BMW központba, az Allianz Arena mellett, és akkora hatalmas nagy területen van ez az egész komplexum, hogy külön van a szervíz és az ahhoz tartozó ügyintézés téve, külön van a használt rész, külön van a mini, külön az elektromos autó, és külön a többi autó. De gyertek, menjünk be, és akkor megmutatjuk nektek, hogy egy milyen különleges színű autót jöttünk ide megnézni. És akkor végül is az előző helyen el is dölt, hogy végül is mi lesz a legpraktikusabb és a legjobb. Hát az X1-es BMW, mert az előző helyen össze tudtuk hasonlítani ugye egymás mellett mind a kettő autót, hogy melyik mennyivel magasabb, mekkora a csomagtere, miért praktikusabb, stb. Úgyhogy itt Münchenben már azt a magánszemélyes kocsit nem nézzük meg, viszont megnézzünk annál több X1-es BMW-t. És akkor nézzétek meg, hogy itt hogy vannak felosztva a használt autók, hogy külön fel van osztva, hogy az i-modellek, a hibridek, illetve az 5-ös BMW az első emeleten van, itt a földszinten van ugye a szervíz, illetve a bérlés, valamint a biztosítás. Második részlegen vannak a 2-es, a 4-es, a Cabrio, az X, illetve az M modellek, a harmadik emeleten pedig az 1, 3, 6, 7 és 8-as BMW-k, valamint a Minik. Ez itt mind használt autó, ezeket is meg lehet itt vásárolni, mindenfajta modell ki van itt állítva. Ugye ebben a hatalmas nagy épületben, ahogy korábban elmondtam, itt vannak az X modellek, mondjuk az XM, ami annyira nem túlzottan eladott, viszont annál inkább szerintem jól néz ki, nekem nagyon tetszik, nagyon egy stílusos kocsi. És akkor itt vannak az X3, X4, X5, X6-ok. Ma innen látni az autót, nézzétek meg, csak fekete, szürke és fehér autók vannak, és az egyetlen egy darab kék áll ott hátul, ugye ez a tipik BMW M kék ott hátul, meg van itt egy bordó, de amúgy nagyon egyhangúak itt a dolgok. És erről amúgy kabarét lehetne forgatni, erről az egész autóhistóriáról. Ma se született döntés, ugye a kék az nagyon kék volt, de innen fogjuk majd ezt folytatni, és reménykedünk, hogy rövidesen meg fogjuk találni az álomautót. Elérkezett a várva várt következő alkalom, és ne felejtjétek, most nem saját magunknak választjuk az autót, szóval most ez a folyamat bonyolultnak tűnik, de higgyétek el, hogy nem az. És miközben eldöntötték, hogy ez jó, ez történt. Nézegettük az autót, és közben eladták, úgyhogy megyünk tovább. De hogy? De közben adták el? Mivel azt a másik autót eladták a seggünk alól konkrétan, úgyhogy eljöttünk egy másikat megnézni, amit már régebb óta kinéztünk. Na nem ezt, de hasonlót. Egy kicsit várnunk kell, hogy mehessünk próbakörre, ki kell tölteni a papírokat, és addig átnézzük az autókat. Most benne ülök a legújabb XM-esbe, ez nagyon jól néz ki. Figyelnek a részletekre,
És ez az illat, ami itt van, hát ez valami fantasztikus. Szépnek szép, csak rengeteg benne a műanyag. Például itt a küszöbnél is. Ez, és ez itt úgy vettem észre, hogy nincs rendesen eldolgozva, tehát hogyha ezt itt lenyomom, akkor ide alá tudsz nyúlni. A régebbi autóknál azért ez jobban meg van csinálva. Megyünk az autóhoz, megkaptuk a kulcsot, itt van a kezemben. Már rajta van a piros rendszám, amivel mehetünk majd, mert nem jön velünk az ember, mert ilyenre is lehetőség van akár a kisebb városokban, hogyha nem jön vele, de Németországban is, nem csak Svájcban, akkor ki kell tölteni a papírokat, és akkor utána lehet menni. Mondtam, hogy szigorúan olyan autókat nézünk, amik magasabb felépítésűek, és így szóba jött ez az X4-es, mert ez is elég vagány kocsi, mégse egy standard X3, hanem kicsit sportosabb. Jól néz ki, szép, tiszta, új, 28 000 kilométer van benne, ami elsőre viszont feltűnt, hogy nagyon be van fújva az autó, nem ám aztán itt dohányoztak benne. Úgy néz ki, hogy tetszik mindenkinek az autó. Majd megnézzük, hogy az árával mit lehet csinálni. Amúgy ez a kereskedés itt van az Alpzéni környékén, és itt is van egy jó kis bob pálya, meg állatok legelésznek. Nézik az autót, addig gondoltam, hogy eljövök. Most gondolkoznak, tanakodnak, hogy akkor mi legyen, meg hogy mennyit adnának érte, stb. És akkor majd meglátjuk. Pozitívan záródott ez a mai nap. Ő az új jövővény. A kis piros posgás, vagy bordó autó. Ez egy X4-es, X-Drive 20D, 190 lóerős dízelkocsi. X-Line felszereltséggel, nagyon jó felszereltsége van amúgy az autónak. 26 000 kilométer van benne, és a BMW Premium Selection-nek a kínálatába szerepelt ez itt a német piacon ez az autó. És sikerült azért egy szebb összeget lealkudni az autó árából. Téli gumigarnitúrát ajánlottak nekünk hozzá 1000 euróért. Azt nem tudtam már az árába belealkudni, tehát azért pluszba kellene, hogy fizessünk, meg ez az autóház az úgy csinálja, hogy ha esetleg valaki másnak az kell, akkor azoknak eladják. Szóval így ezeken a jó kis Pirelli nyári gumikon adják el az autót. Szerintem egy nagyon jó felszereltségű kocsi. Szempont volt, hogy kitakargatós, kimaszkolós LED fényforrások legyenek elő benne. Szerintem ez nagyon sokat hozzá tud tenni amúgy egy autóhoz. Szerintem a színe az egy üde színfolta, sok jó. Oké, van itt most ez a sárgás-zöldes X4M, de egy üde színfolt amúgy így a parkolóba. Tetőablak van benne, ez is szerintem egy nagyon nagy plusz, hogyha valaki szereti. Szóval abban sikerült még megállapodnunk itt az autóházzal, hogy akkor 1,5-2 hét múlva tudjuk elhozni legkorábban az autót, hiszen, mint mondtam, ez a Premium Selection kínálatában van, még átnézik az autót, kitakarítják, teletankolják, átvizsgálják, tényleg a szükséges szervizeket meg fogják csinálni. Ugye úgy néz ki ez a Premium Selection ez esetben, hogy 1 év szerviz és 2 év garancia van az egész autóra. 1 év szerviz az benne van az árban, tehát az Európa szerte és Svájc is és Norvégia is hozzátartozik. Ha bármit kér az autó 1 éven belül, akkor csak fogod, beviszed, és megcsinálják. Te neked semmi dolgod nincs vele, ez lehet olajcsere, ez lehet fékcsere, bármi, tényleg. Az ügyintézés. Ugye említettük, hogy nekünk szükségünk van vámrendszámra, erre a piros szélű vámrendszámra, ezt autóháza válogatja. Na most itt úgy működik ez, hogy megkérdeztük, és megcsinálják nekünk azért az árért, elintézik nekünk azon a napon, amelyiken mi szeretnénk az autót majd átvenni, hogy onnétól kezdődjön
a vámrendszámnak a lejárata, és ezért semmi pénzt nem kérnek. És ez tök jó. Ez esetben nyilván ezt fogjuk mi választani, hogy ne kelljen még egyszer ide eljönni, és egy fél napot, vagy egy délután te arra rááldozni, hogy a vámrendszámot a COC papírral, az autópapírjával, stb. Elintézzük, illetve a biztosítást befizessük. Természetesen ezt majd itt ki kell, hogy fizessük pluszba, de ez nekünk egy nagy könnyebbség, hogy megbeszéljük majd, hogy mit tudom én, ezen a napon 13 órára jövünk, és itt lesz az autó, itt lesz rajta majd a rendszám, és csak bele kell, hogy üljünk, és el kell, hogy innen hajtsunk. Hát nem király? És akkor hogy is nézne ki mondjuk az ügyintézés, hogyha ti nem így csinálnátok, mint most mi? Persze, hogyha plusz árat kértek volna érte, akkor megcsináltuk volna saját magunk, de a lényeg az az, hogy elmész a Gemeindébe, a Zulassungsstellére, viszed az autónak a COC papírját, az adásvételi szerződést, az 1-es és a 2-es részét az autópapírjának, és akkor beballak szépen, viszel bankkártyát vagy készpénzt, de általában bankkártyát szoktak elfogadni, ott kifizeted a dolgokat, megcsináltatod a Gemeindébe, a Zulassungsstellén a rendszámot, a biztosítást kifizetsz ott mindent szépen, és optimális esetben átmész a rendszámkészítetőhöz, odaadod a papírt, ő megcsinálja a rendszámot, és szépen elballagsz az autódhoz, felteszed a rendszámot és hazamész. Ami a legfontosabb, hogyha privát embernél, vagy saját magatoknak intézitek, akkor arra figyeljetek oda, hogyha otthon ezt honosítani szeretnéd, akkor legalább 1,5 év műszaki legyen majd rajta az autón. Nekünk ezen 2 év friss műszaki lesz, és csak honosítani kell majd. Viszont nagyon figyeljetek arra oda, az előző tapasztalataink azt mutatják, hogy mindenképpen legyen 2 nyelvű adásvételi szerződésetek. Mi is szóltunk most itt, hogy egy olyat szeretnénk mindenképp kitölteni, mert nem szeretnénk a hivatalos budapesti fordítóirodával szenvedni, hogy karakterenként fizessük majd ki a fordítatást, hanem van egy 2 nyelvű adásvételi szerződésed, rajta van az eladó, a vevő, az összeg, stb. Pecsét, megmutatod otthon a kormányhivatalba vagy kormányablakba, ahova mész ezt intézni a gépjárműügyeknél, és akkor szépen el van intézve. Persze természetesen az otthoni autóvásárláskor illetékes dolgokat, mint eredetiségvizsgálat, honosítás, stb. Ezeket tudjátok, hogy ez hogy működik. Teljesen oda vagyok, komolyan mondom. Hát ez nem igaz már. Csak ne kelljen az embernek autót vásárolni, mert akkor rögtön szívszélüdést kap. Borzasztó. Nehéz volt a döntés? Hát nagyon nehéz volt a döntés. Már csak azért is, mert ennyi pénzt kiadni azért. Szóval azért az mindenképpen megviseli még a nyugdíjast is. De Főleg a nyugdíjast. Főleg a nyugdíjast, főleg a kis nyugdíjast. Azt nagyon megviseli. Ennyi pénz. De hát nem is gondoltunk, mikor jöttünk ide, hogy lyukas az autó teteje. És a végére kiderült, hogy van még egy napfénytető is, tehát hogy a Jóisten is lát minket vezetés közben, ha úgy tesszük, a napfénytetőt. Tehát arra nem is számítottunk egyáltalán. Mert én már égtem, már ott süllyedtem a padló alá, úgy sikerült neki alkudnia, tehát nagyon ügyes gyerek. Csak ajánlani tudom autóvásárlás esetén. Hát ennyi lett volna röviden is, tömören, nagyon szép színe van ez a, nem is tudom milyen, talán ilyen megyvörös. Ezt már igazából nem tudom kiegészíteni, nem tudom überelni ezt a hozzászólást, de tulajdonképpen nem is erre számoltunk, mert kisebb autót akartunk venni. Először úgy indultunk, hogy X1-es lesz, aztán X2-es, utána lett X3-as, most már X4-es lett, de tulajdonképpen ez nagyon jó megfelel nekünk erőben is, mert elég erős kocsi, jó motor benne, nem kell vele sokat dolgozni, meg olajcserét, kívül más nem kell csinálni vele, úgyhogy ebbe csak bele kell ülni és menni vele, nyomni a gázt. Hát figyelni kell nyilván, oda kell figyelni azért, ésszel kell menni vele. Hát egyelőre még nem vettük meg teljesen, de Hát a szerződés meg. szerződés már úgy néz ki, hogy sinem van, és akkor már idén már lehet élvezni ezt az autót otthon. A rendszám ára tartományonként és városonként is eltérhet, de hogyha a 250 eurót számoltok a 30 napos vámrendszámra biztosítással együtt, akkor nagyon nem lőhettek mellé, hiszen ez a 30 napos vámrendszám lenne a reális döntés a 15 napossal szemben, hiszen körülbelül
pár 10 euró különbség van a két rendszám között, és egy csomó fejfájástól is lehet megkímélitek magatokat, hiszen nem biztos, hogy 15 napos intervallumon belül kaptok a honosításra, illetve az eredetiségvizsgára időpontot, szóval jobb a 30 naposat választani. Ezek lettek volna a mi tippjeink, és a következő videóban pedig készülünk nektek az őszi terveinkkel, ezekről fogunk majd beszélni. Ha tetszett ez az autóvásárlós videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és a következő részben találkozunk. Sziasztok!